Ezúttal nem a kék, hanem a piros turistajelzés mentén fedezzük fel a Kelet-Mecsek tájvédelmi körzet egy izgalmas részét. A hetényi pincészettől indulunk. Mély úton jutunk fel, és közben beomlott pincékre bukkanunk. A borz itt is birtokba vette a pincét, ezt a beomlott pincét, felhasználja az üregét. Ott fönt is beomlott. És a hársak. Itt a piros jelzés egy hársason átvezet. És az őshonos erdő egy nagyon szép részlete. A magyar szegfű csak a Kárpát-medencében fordul elő. 20 centis, fél méter magas évelő. Sötét rózsaszín virágai májustól októberig nyílnak. Vitézvirágok is megtalálhatók a réteken. A piros madársisak sem mindig piros. Ez a tojótövis szúrógébics a bokor tetejéről figyeli, hogy előmerészkednek-e a gyíkok. Persze ez a fekete gyalogszincér is megfelelne neki. Mondhatni könnyű célpont. Áprilistól június elejéig találkozhatunk vele. A nőstény szarvasbogár már jóval nagyobb falat, bár nem rendelkezik a hímektől megszokott agancsszerű fegyverrel. A saktáblalepke nőstényének fonákja sárgás, a hímé fehérebb. Egyetlen nemzedéke júniustól ősz elejéig látható. Európában, Ázsia egyes részein és Észak-Afrikában is elterjedt. Fehéröves szemes lepkével is találkozunk. Meleg, magas fűű rétek, erdősztyeppek, ligetek lakója. A hernyójának tápnövényei fűfélék. A gyöngyházlepkék hernyói különböző ibolyafajok gyökerein élnek. A kis mustárlepke szárnycsúcsai lekerekítettek. A nappali pávaszem két nemzedékes faj. Barlangokban, odvasfákban áttelel. Hernyói családon fejlődnek. Az ökörszemlepke júniustól augusztusig látható. A perjefélék a tápnövényei. Mivel kellően korán jöttünk, még vaddisznókkal is találkoztunk. Sajnos egyre több helyen találkozunk házisertéssel kevert, külsőleg vaddisznóra hasonlító állatokkal. A vaddisznó család közösségekben, kondákban él. A kondában az idős koca a főnök. A süldők és a malacok követik. Éjszakai életmódot élnek, nappal általában a sűrűben pihennek. De most valami nagyon finom élelem ébren tartja őket. Az ilyen jó élelemszerző helyeken több konda is megjelenhet, de nem vesznek össze, nem viaskodnak, nem szorítják ki egymást, viszont a táplálkozás végeztével a kondák már nem keverednek. A vörös róka a párzási és az utódgondozási időszakot leszámítva egyedül él. Általában alkonyatkor és éjjel aktív, de néha nappal is annyira belefeledkezik a vadászatba, hogyha felőle fúj a szél és nem érez bennünket, sokáig figyelhetjük. Elsősorban apró rágcsálókat, férgeket, rovarokat, gyümölcsöket és kisebb halakat fogyaszt. Ha teheti, elkapja a nyulat és a madarakat is, de arányaiban ez a természetben nem számottevő az elfogyasztott rágcsálók, csigák és rovarokhoz képest. Amennyiben éjszakára gondosan elzárva tartják a baromfit és a nyulakat, a rókának nagyon hasznos oldala domborodik ki. Megfelelő állományosság mellett az öjvekkel és vércsékkel olyan szinten kordában tudja tartani a rágcsálókat, hogy a mesterséges rágcsálóírtás elhagyható. És ez a biogazdálkodást is elősegíti. Most először tudtunk megfigyelni egy rókát, amint vadászott, csak jött egy túrázó és a kutyája miatt elmenekült sajnos, pedig nagyon aranyos volt. A sárga hasú hunka mindössze 4-5 cm-es békafaj. Lapos teste alulról mintás. Felülről iszap szürke, olajzöldes rejtőszíne és a rücskös álcázó háta védik. A háta érdességét a rücskös szaruszemölcsök okozzák. Lábai teljesen oldalt találhatók. A sárga hasú hunkával inkább hegyvidéki
keréknyomokban és kisebb vizekben találkozhatunk, mert nem nagyon szereti a más békák társaságát. Úgynevezett unkareflexsel védekezik. Veszély esetén megmutatja sárga, szürkéskék-feketés foltokkal tarkított sima hasát. És ez ösztönösen a mérgezés veszélyére figyelmezteti a ragadozókat. Bőre mérgező váladékot termel. Ez nyálkahártyára kerülve égető, csípő érzést okoz. Mérgét csak a ragadozó kisemlősök tudják kijátszani, a madarak ellen megvédi őket. A hason a citromsárga vagy halványsárga foltok összefüggőbbek, mint a vöröshasúnk a narancssárgás-vöröses foltjai. Testfelépítése is robusztusabb. A nyár a párzás és a peterakás időszaka. A lárvák algákkal, a kifejlett egyedek szárazföldi ízeltábúakkal és vízigerinctelenekkel táplálkoznak. A szárazföldön nagyon ritkán találkozunk velük, mert általában domb- és hegyvidéki állóvizekben találjuk. Ez lehet túlcsa, láp, de egy kisebb keréknyom is. A tavasz végén és a nyár folyamán kikeltek a kabócalárvák. Több éven keresztül fejlődtek a fák gyökerei között a talajban, gyakran több méteres mélységben. Jól megfigyelhetők a megvastagodott, fogazott, ásásra módosult első lábaik. A fejlődés végeztével az utolsó stádiumú lárvák kiássák magukat. A meleg domb- és hegyvidéki erdei élőhelyeket kedveli, átvedlés után a hímek énekét július-augusztus hónapokban hallhatjuk. Néhány hetes életük során párosodnak. A lárvák a földre hullva beássák magukat a talajba, ahol évekig fejlődnek. Ezeket a nem éppen esztétikus lárvákat az ókori görögök és a rómaiak is fogyasztották. Fiatal lábatlan gyík keresztezi utunkat. Ő elsősorban csigákat, rovarokat fogyaszt. Az erdő gombái nagy változatosságot mutatnak. Nagyjából 5 kilométert mentünk itt a piros jelzésen, Mecseknádast felett, de annyi mindent láttunk, hogy ez önmagában megérte, hogy megemlékezzünk róla. A Kelet-Mecsek tájvédelmi körzet peremén. Ez egy nagyon-nagyon jó élőhelyeknek a mozaikját tartalmazó terület.